rajtot, amely hamarosan következik. Itt jön Pica Ferenc, tehát fehér autó, zöld kockákkal, itt az első rajtkockával, mellette Bittman Attila, aztán Márkovics Zoltán és Bús Edina, és elkezdődik a Genex Ultis Rio Kupa versenye, és egy nagyon-nagyon jó rajta Bittman Attila, már is megelőzi az első rajtkockával induló Pica Ferencet.